Can I? Okay. Good. Azért nem szakítjuk le a trafipaxot. Tessék? Igen, öreg szenszei karját meghagyjuk, mert hogy még mindig itt a híres japán fűnyíró időszakban vagyunk. Konbanwa, Kaito desu. JDM のホームページへようこそ。No problem. Patrol members be advised. A street racer has just been reported eastbound past Diamond Park, requesting you to head up. More details on that call. Can't flow supposed till we bubble up. Like you same boat, swimming if I can't float. With the tape, paper, with the clean slate. Here we go, dropping like Geronimo. Popping trapper, can't flow supposed till we bubble up. Nagyon nagy szeretettel köszöntünk benneteket továbbra is Somával innen Japánból. Bár ebből a háttérből ítélve nem tűnne úgy, hogy a német rendszámú autó, német autó egy bármilyen parkolóba, ez nem tűnne úgy, hogy Japánban vagyunk, de igen, ott vagyunk, és egy nagyon izgalmas csapattal fogunk ma is forgatni, meg még lesz egy jó pár rész velük, hiszen ez az egyik autó, amit utcán használnak. Itt az első rész, amire kitérnék, és nyilván Somának át is pattintom a labdát, hogy ez az utcán járni ezzel azért az így magyar szájból kimondva furcsa. Igen. De az a helyzet, hogy egyébként itt Japánban ugyanúgy 2 évente van egyébként műszaki, de hogy ezzel a részével nem foglalkoznak. Tehát így megcsinálsz egy autót, megnézik, hogy működik-e az, aminek működnie kell, és ennyi. Tehát ez az autó járkálhat úgy utcán, hogy nem cseszegetik. De tovább megyek, mert egyébként vannak azok a módosítások, most itt a kollégával beszélgettem a másik epizódban, majd úgyis be lesz vágva, de azért nyilván vannak azok a szintű módosítások, amikre már azért a műszaki vizsga is felfigyel, de még hogyha ilyen is van az autón, a rendőr akkor sem szed ki és cseszeget, hagyja, hogy nyomjad, csináld, jól érezd magad, menjél ki pályára, vezesd le a stresszt, ez a hobbid, ez a szerelmed, nem irigykednek, csak azért, mert neki nincs, akkor most neked se legyen. Tehát egy tök más felfogással épülnek, és itt van egy DTM replika autó, aminek felfeláll a kipufogója, gyújtógyertya van a kipufogó végbe, hogy lángoljon. Be tudunk vágni filmeket, ahol 1,5 méteres lángokat szór, igen. A belteret azt azért érdemes megnézni, mert hát most nyilván tehát egy közel 40 éves autóról beszélünk, meg semmi alkatrész nincs hozzá Japánba, tehát most nézzétek el azt, hogy ez benne van meg szét van esve. Túl a gyerekeinek a játékai benne igen, vannak, az nagyon vicces. Igen. Tehát nem egy patika belteret fogtok nyilván látni, de hogy benn van a kagylőülés, hátul benn van a gyári bőr, hogy azért kényelmes is legyen, és kész. Beül, megy, élvezi. Még ha nem megy gyorsan, akkor is zögykülödik a kátyukon, röhög rajta. Ennyi, ennek erről kell, hogy szóljon. És ráadásul balkormánnyal, ami itt azért rohadt kellemetlen lehet, maradjunk annyiban, igen, de csinálja. Igen. Az a másik, hogy semi-slick, amit itt szintén nem zavarja a hatóságot, mert nagyon sok autón látjuk a semi-slicket. Mondjuk azért ezt tegyük hozzá, hogy ha eljeles, amúgy otthon se. Aha. Ha eljeles semi-slick van, akkor hál' Isten az otthon se zavarja a hatóságokat. Az, hogy az utólagos diffúzor, az első splitter, amit így főfaragtak rá, semmi? Meg az első fékméretet is érdemes megmutatni, hogy azért az se gyárilag így hurult le a
Mennyire szerelem egyébként neked a 190-es, mert én nagyon-nagyon sokáig szerelmes voltam bele, sőt, és ezt szerintem kevesen tudják rólam, mert talán még nem voltam a műsorban, nekem volt 190-esem. Na. Méghozzá nem teli oldalas, hanem még a csík az első 2 évből, és itt maradsz velünk, tesó. Viszont a rendkívül jó dízelem volt, azt hiszem 69, vagy hát ez jó, a Somal oda lett ebbe a műsorba, szevasztok, akkor itt le is zárom, mert a Csávó oda lett, mint egyszer. Szóval még nem a teli oldalason volt, hanem a csík, és kérlek szépen dízel, volt vagy 69/72 lóerő, 4 gangos váltó, imádtam. Az volt a tuning, hogy felraktam rá a váltóra egy fa ilyen utólagos homasita, tudod, ilyen íves legalját, és amikor nagyon keménynek éreztem magamat, akkor kicsavartam, és hátrafele volt hajolva. Húha. Amikor csak kicsit voltam kemény, akkor előrefele. Na ennyit a 190-es. Amikor gyorsan akartál menni, akkor hogy áramvonalas legyen hátrafele volt? Így. És olyan gyorsan lehetett vele menni, hogy azt el se hiszed. Főleg a lendületből előztél vele. Szóval volt 190-esem, és talán ezért is fűződik hozzá ilyen élmény. Nyilván egy Evo 2, vagy csak egy kis szárnyas Cosworth azért az valami. Más ez ugye 2 feles Cosworth, ami 185-195 lóerő környék, 185 volt. Ugye az Evo verzió belőle az 201. De nem volt ez sose egy űrhajó. Nem, egyáltalán. De mégis egyensúlyba tudott maradni az egész autó. Tehát, és a legfájdalmasabb, hogy ezzel itt lehet járni. Egyébként egy Evo 2-es most 100 000 euró alatt nincs, de inkább 200. Igen, inkább 200. Evo 1-es találsz, 100 000 körül. Kále most vett egyet. Rovanpera most vett egyet egyébként. Annak ilyen autókollekciója van most már. Nagyon jó tette. 23 évesen, hogy állna bele a nehézség. És az egyik nagy kedvence az egyébként a V8-as E92 M3. Az is van neki. Nekem is közel a szívem. És sajnos a mocsoknak van már fekete eredeti Evo 2-ese. Úgyhogy legyen neki szerencsés. Legyen neki szerencsés. Így van, nem irigykedünk. Viszont gurultunk ezzel, azt láttátok a képeken, de az elkövetkezendő epizódokban lesz nagyon sok olyan autó, amit ez a csapat odaadott a Somának itt Japánban, hiszen nem kis könyörgésem árán csináltatott Genfi nemzetközi jogsit, amit már szerintem egy korábbi epizódban elmondtunk, hogy szükséges ide Japánba. Tehát a csávónak van imakönyve, és ezért odaadták neki a kocsikat. Egy olyat is, ami viszont az én szerelmem az Evo 2-es mellett, úgyhogy sétáljunk is át oda hozzá. A megújuló Hungaroring első és egyetlen versenye az International GT Open lesz az F1 előtt idén. Újra testközelből élvezhetitek a GT3-as autók csatáit, többek között korábbi DTM bajnokkal és magyar versenyzőkkel is a mezőnyben. 3 különböző formaautós kategória is tiszteletét teszi, és a Porsche Cup Benelux futamait is élvezhetjük július 5-én és 6-án a Hungaroringen. Jegyek már kaphatók a gpticketshop.hu oldalán. Meg is érkeztünk, egy nem aktuális, hanem egy előző, nyugodtan szerezni magadnak italt, addig én fölfestem itt az íveket. Szóval egy előző RS6-hoz nagyon sokszor szokták kérdezni tőlem, hogy BZ, mi a kedvenc autó, de erre nagyon nehéz választ adni, mert olyan, hogy kedvenc olyan nincsen. Szerelmek azok vannak. Az egyik egyébként az Evo 2-es Merci, a másik szerelem az RS6, vagy ez a Kaszni, ez a verzió, vagy nyilván a legújabb, abból is akár egy Anniversary, vagy most már van Anniversary, fehér, piros, fekete dizájnnal, de egyébként, ahogy Butorobié van a fekete-fekete felnivel, abba is szerelmes vagyok. És ez egy szériában ugye nem egész 600 lóerős autó, annyi a kis különbség, hogy ez már 690, hiszen a tulaj felhúzgálta, és nem tudom, hogy már volt-e szó róla, vagy még lesz szó róla, de hogy ez is annak a biznisznek, illetve csapatnak a része, ennek a Zoom-Zoomnak, ami gyakorlatilag egy japán életérzést ad olyan embereknek, akik ide jönnek és szeretnének komoly autóval, komoly bérautóval közlekedni. Ezt szerintem többször el fogjuk mondani ezekben az adásokban, és azért is nem féltették például ezt a kocsit sem Somától, mert nyilván meggyőződtek róla, hogy nem vidéki hülyék vagyunk, és nem tönkretesszük. Töröld meg a kis arcodat, mert még olyan vagy, mint egyszer. Igen, borzasztó vékonyak a zsebkendők Japánban, és minden szétszakad az arcomon. Tessék, egy újabb társadalmi sztori. Igen. Szóval, hogy ezt is odaadták Somának, úgyhogy tudott vele menni, de ez nem véletlen, hiszen mondom, ennek a biznisznek ez a része, hogy ők ettől annyira nem félnek, nem feltétlenül európaiak bérelgetnek, hanem inkább ázsiaiak, akiknek nincs lehetőségük ilyen autókat kipróbálni. Igen. Tajvanon, Indonéziába, Hongkongba, stb. Igen, de egyébként bárki bérelhet, tehát igen. A célközönség az mindenképp a külföldi, az összes ilyen autónál,
hogy egy teljes csomagot kapjanak nem csak a szép tájakról, jó kajákról, jó utakról, hanem hogy ezeket jó autóval is érjék el. Úgyhogy itt amikor egyébként ott voltunk a cégnél, éppen egy Yaris GR-t nézett át egy bérlő, és asszonnyal, és vitte is. Igen, kivitte a 2 Type-R, meg a nem is tudom mi volt. Meg még egy Audi közül. Meg még egy Audi közül. Igen, mert az ízevéget volt az is. Hát persze. Jó, viszont szerintem ne szaporítsuk a sót azt szaporítsuk, a szót ne szaporítsuk, hanem ugorjunk bele abba, hogy Soma ment vele, és hogy vajon milyen ez élesben belülről, amikor hagyja a tulaj, hogy egy picit itt rugdosd neki az Audiának Japánban. Igen. Oké. Okay. Thank you. Okay. Na hát itt az úriember egyébként megkérdezte tőlem, hogy akarom-e vezetni, én megmondtam, hogy hát hogy a ne. Bocsánat, én megmondtam, hogy a fenében ne. Úgyhogy nagyon érdekes élmény egy RS6-ot jobb kormányosan Japánba vezetni, mert én most vezetek először RS6-ot így. Azért azt hozzá kell tenni, hogy alig férek bele a kagylőülésbe. Tehát nem tudom, hogy kicsi csípőjű emberek vannak itt Japánban. Meg hát nyilván az úriember is egy kis csípőjű úriember. Can I? Okay. Good. Ezért nem szakítjuk le a trafipaxot. Tessék? Igen, Öreg Szenszei karját meghagyjuk, mert hogy még mindig itt a híres japán fűnyíró időszakban vagyunk. Szóval, ha már ilyen 50-ről rúgja el az ember, akkor ott már azért érezni a súlyt, tehát ott már nem olyan nagyon durván hátborúgós az élmény, hiszen ugye csak 560 lóerő, bármennyire is ironikusan hangzik ez, de ehhez azért egy jelentős súly társul. Good. Jó, egyébként jó, tehát tehát félreértés ne essék, nem azt mondom, hogy lassú az autó, de ahol úgy igazán ilyen meglepő és ablaküvegre felsós élmény, az mondjuk egy ilyen 20-ról 30-ról lerúgni a száját az autónak, mert ott ugye azért visszatapad, hiszen meg se csúszik, de ott azért betapad a quattro, meg hát megindul. Nagy papucs van alatta, nagy súly, úgyhogy onnan tényleg nagyon-nagyon durvát lép. Ehhez a lóerőhöz mérten, viszont hogyha ilyen 50-60-as tempótól felfele megy akkor már ott azért úgy megy, amit mondjuk elvár az ember ettől az 560 lóerőtől. Állóból, meg alatta a lóerőhöz képest durvábbat megy, legalábbis érzésre. De nagyon jó tényleg a gázreakciója. Tehát a váltó is tudja, hogy hova váltson, egyáltalán nem érzi azt az ember, mint mondjuk egy hagyományos automatánál, hogy meg kell várni, hogy történjen valami, hanem tökéletesen úgy viselkedik, azt pakolja, ami kell. Gyakorlatilag teljesen instant, tehát semmi késedelem nincs a fokozatválasztásban sem. Itt kikerüljük ezt a nagy hogy ne kapjon szívgörcsöt az úriember, hogy itt lezúzzuk az autójának a futóművét. It's crazy! Igen, tehát erről a tempóról, amiről így most így kanyarba így belepumpáltam, hát na, azért durva. Egyrészt az, hogy mintha simán húznád a kanyarba is. Nice. Very good. Nice. Nagyon, tényleg nagyon jó az egész autó. Természetesen ezekhez a elrugásokhoz kijöttünk gyorsan a német autópályára. A visszadúrogás az nem úgy durog vissza, hogy ilyen puk-puk, hanem nem hallod, hanem érzed. A vesédben érzed, hogy visszadúrog. Nagyon, nagyon jó élmény tényleg, pedig a V8-hoz is hozzá vagyok szokva, bármennyire is fura hangzik, de hogy tehát azzal is van tapasztalat, a saját autóm, a GS Lexus, az is egy diszkrét 600 lóhoz közelít, tehát nem szokatlan számomra ez a teljesítmény, de így ebben a formában ez nagyon más világ. Úgyhogy tényleg nagyon köszönjük a lehetőséget, mert azért ezt azt gondolom nagyon kevesen mondhatják el magukról, hogy Japánban egy jobbkormányos RS6-ot, amiben kagylőülést tettek a sofőrülésbe, hagyták, hogy vezessen valaki. Úgyhogy ez fantasztikus. Ez tipik az a sztori, amikor így majd az unokám megkérdezi, hogy mi a szart csináltam, akkor ezt biztos el fogom neki mondani.
Arigato gozaimasu. It's crazy, very crazy. Yeah. Most, hogy visszatértél, a mosoly az rajta volt az arcodon, és sokszor volt már olyan, ezt is elmondtam, hogy nem vezethettem a NASCAR autót, mert be voltam rúgva. Most egy picit annyira sajnálom ezt, hogy ezt se vezethettem, pedig ezt odaadták volna nekem is, hiszen automata, de gyorsaság meg minden szempontból sokkal egyszerűbb volt, hogy Soma vezesse, és nem voltam veled, úgyhogy kérek szépen egy nagyon zanzásított infót, hogy veszünk RS6-ot? Veszünk. Mindenképp. Itt a pont. Az a helyzet, hogy ezt biztos elmondtam már egyébként így tőmondatokban, csak az élmény miatt nehezen tudtam lehet, hogy összefüggően koncentrálni a mondandómra a sofőrülésből, de tehát azért nem vagyunk elszokva úgy senki szerintem ebből a brigádból a lóerőktől, meg attól sem vagyunk megijedve, hogy egy autó megy, de a papíron ez az autó 560 lóerő, 4 liter turbo V8. Ez eddig tök szép és jó, csak van hozzá egy elég kemény összsúlya, tehát 2 tonna körüli súlya van, ami azért, ha kiszámolja az ember a súlylóerő arányt, lényegesen könnyebb és gyengébb autók is magasabb súlylóerő vagy alacsonyabb súlylóerő arányt tudnak elérni, tehát jobban mennek, ez azt jelenti. De az, amit ez az autó, mondjuk ilyen 20-as, 30-as tempóról, amikor lerugod a száját, amit megy, hát ez valami földön túli. Tényleg, tehát, hogy én még nem ültem RS6-ba sofőrülésbe, utasként már a V10 biturbóba hál' Isten volt szerencsém, de még ahhoz képest is, mert annak kicsit ilyen elnyújtottan jön meg az ereje, hát ez valami félelmetes. Tehát én nem tudom, hogy a váltó mikor, hova vált, semmit nem érezni belőle, azt érezni, hogy megnyomod a gázt, kész, megtekeri alatta maga alatt egy kicsit a földet, aztán a végtelenben is tovább. Tehát nagyjából így ezt érezni. Nagyon vicces egyébként, mert azt azért kamerán kívül kénytelen vagyok elárulni nektek, persze úgy, hogy forog, hogy azonnal elkezdte nézni, hogy mennyiért van otthon, úgyhogy már hogy nem vagy ilyen, nem. Úgyhogy megnéztük, hogy egyébként meg arra egy-két szót beszéljünk, hogy fájdalmasan vállalható áron van. Igen, tehát az a helyzet, hogy 18-ért találni. Igen, oké, hogy van benne kilométer, meg... Jó, de hogy relatív új autó, tehát 5 éves autóról beszélünk, vagy maximum 6 éves autóról, 560 lóerő, egyébként komfortos, tehát ez az az autó, amiben beülsz, elmész Aldiba, összeszeded a gyereket az oviból, mész 2 kört a Hungaroringen, azt hazamész tévézni. És ezt le tudod fűzni minden egyes nap, mert nem lesz semmi baja, mert RS, kész. Úgyhogy nagyon ennyi. Teljesen funkcionális napi használós autónak is. Nem érzed benne azokat a kompromisszumokat, amiket mondjuk egy épített autóba érzel, hogy zörög, csattog, kényelmetlen, tehát semmit nem veszít a komfortból. Iszonyat kellemesen durog vissza, tehát így nem is hallod, hanem csak így érzed a testedbe, ezt nem tudom, szerintem biztos vagy benne, hogy több száz ember több száz óráig hangolt azt, hogy milyen legyen a visszadúrogás, ebben 1000%-ig biztos vagyok. Nagyon finom az egész autó, és tényleg használható mindenhol. És pont akkor miatt egyébként meg azokban a szolgáltatásokban nem szenvedsz hátrányt, ami a kényelmi. Igen. Tehát Apple CarPlay, kétzónás klíma, minden lószar benne van, úgyhogy a szerelem továbbra is megvan, már csak gyűjtögetek, viszont sétáljunk vissza a másik szerelmehez, és ott zárjuk majd le az adást, hiszen bármennyire is ez egy ilyen mesterkélt, és egyébként figyelj, azt gondolom, hogy ez a helyi japánoknak ugye az Itasha verzió az, amikor ráteszik a mangát. Igen. Ez egy ilyen German Itasha. Mert hogy fölmatricázta, imádja, azt mondja mondjuk egyébként, hogy ezt azért fél éve nem használta. Igen. De, és mindjárt is mondjuk egyébként, hogy miért. Igen, de egyébként amikor használja, akkor azért kirohannak vele az autópályára, meg élvezik. Igen, hát meg kimennek valamelyik versenypályára, ami éppen 10 kilométerenként valahol az erdőbe akad, mert hogy tele van japán ilyennel. Igen. Viszont itt sajnos, mivel hát németországi autóhoz nem olyan egyszerű alkatrészt szerezni, még otthon sem egyszerű ilyen autóhoz alkatrészt szerezni. A gyújtás elosztóba valamilyen pozícióérzékelő az már nincs a helyzet magaslatán, tehát emiatt ezt nem tudtuk úgy megrugni, megnézni, hogy mit megy. Holott valószínűleg egyébként, ha jól működne, neked is odaadták volna. Az valószínűleg igen. Úgyhogy meg emiatt néha lefulladt melegen. Hát most ez egy olyan dolog, hogy ezzel együtt kell élni. Valamikor egyébként tök jó volt. Erre az alkatrész egyébként egy jó pár hete, hónapja vár már az úriember, úgyhogy ez most sajnos így alakult. Egyébként csak a kettőfeles motorról egy szép történet, hogy amikor Zengő Zoli még a DTM-es 190-essel versenyzett a Magyar Gyorsági Bajnokságban, és hullottak szét a motorok, egy idő után már nem tudtak mit csinálni, és annyira ritka volt, hogy már 2-3-as kellett felfúrni. Tehát, hogy azért az, hogy ez még itt megy, meg működik, igen, már az önmagában egy csoda. Igen. Soma, ma nem köszönöm meg a munkádat, mert rohadtul ügykedem, de egyébként megköszönöm, meg nektek is, hogy itt voltatok. Lesz még 1000 japán adás, úgyhogy tartsatok majd akkor is velünk, addig Facebook, YouTube, Insta, 2 JZ Somi, Insta, TikTok, nem tudom, remélem mindent mondtam, jövő héten találkozunk. Facebook, sziasztok! Sziasztok!
Támogatunk a sportruházat és a küzdősportok szakértője a BP Fight. ProGame Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. A megújuló Hungaroring első és egyetlen versenye az International GT Open lesz az F1 előtt idén. Újra testközelből élvezhetitek a GT3-as autók csatáit, többek között korábbi DTM bajnokkal és magyar versenyzőkkel is a mezőnyben. 3 különböző formaautós kategória is tiszteletét teszi, és a Porsche Cup Benelux futamait is élvezhetjük július 5-én és 6-án a Hungaroringen. Jegyek már kaphatók a gpticketshop.hu oldalán.